Elegem van a sokon, mert resztárból. Lobby verebeket emetek a szótárból. Én kibaszom a szemeteket, pak. Technika kell, de nem a tupak. Lerepelem a fejed, mi van veled, hülye gyerek, alig még a tudom, erre többi magasabbra mehetek. Groom, ez a rap szakma, te pedig csak figyeled az hitbasz itt. Mit akarok, a májkomat tedd be, a verebeket leverem, itt alig még a gyengébb. De nem érted, hogy mit magyarázok, alakítom a szöveget, a szád meget átod be. Fog csak a szádod be, rappelek ezt be. Kibaszom nektek ezt is, de szintemet érdel vesztes, Itt vagyok, aladok, kijelölöm a célom, mi maradok az utamon, a szövegemet írom, elviszem az ütemet és betemetem a sírod, míg én ezzel a nevemet helyesen írod le. Fejetekre besztem be, majd azzal a falakat bontom le, neked ez kell, hogy legyen rap meg, hogy megmutassam az ütemet, ő rappelni, hogy kell, de neked nem megy, ezt hagyd ember. Örök a nyelvem, nézd meg ez a ritmus, mutatom a flót, neked mit alakítok, de neked nem megy, hagyd el a rappet, gyakorod még otthon, mert így vesztes vagy, megmondtam most, hogy abba, Hungry erre bát vagyok, és ezt titeket pedig bánt, amiket megtettem a májkkal. Szakítom az ütemet az emi nemet bátban. Vár csak, penge vagyok ebben, pörög a nyelvem, készülj fel, itt állok a csúcson, félem bel, ezt éppésszel sem fognám fel. Ki vagyok az etalon, a fületeket lemarom, én maradok a csúcson, kinevetem azokat a kicsigabb faszokat, akik azt írják, hogy hagyd abba, de neked a szöveget csak az bla bla bla. Fogd meg magadat és menj arra, nem kell, hogy szemegy, és megmondtam, Egy ilyen ákújszúkább, látja be TK lesz úgy kuszább. Ameddig írom a sorokat, addig leszakad a szád. Törik a beton, ahogy eppelem a szövegemmel. Nem bújjadsz el, mert attól a már fejeden a jel.